Üdvözlök mindenkit, ez a Szamárpad. 2022. július 31-e van. Hamarosan közeleg augusztus 15, ami a katolikus naptárban, illetve a naptárban Mária mennybe menetelének az ünnepe, ami Magyarországon, Mária országában kiemelten is fontos ünnep. Ez a húsvét és a feltámadás, hogy Jézus mennybe menetelét követő legfontosabb katolikus ünnep a naptárban, ha jól láttam. Ennek kapcsán szerettem volna a keresztény tanításokban, azon belül is a katolicizmusban és a katekizmusban nálam jártasabb, hozzáértőkkel beszélgetni, ezért két szakértőt hívtam segítségül, Hoppá Bulcsú, filozófus, teológus és dokumentumfilmes. Szervusz Bulcsú, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Örülök. És Kabai Gábor Buda, teológus, könyvtáros, Tilos Rádió törzshallgató és betelefonáló. Köszönöm KGB, hogy elfogadta a meghívást. Üdv Stirlitz, gyorsan kijavítalak, nem Mária mennybe menetele, hanem mennybe vétele. Jó, erről akartam egyébként beszélni. Augusztus 15-e Szűz Mária mennybevételének boldogasszony, nagy boldogasszony ünnepe, de úgy is mondhatnánk, hogy ez Mária földi életének a végének, vagy a halálának a napja. Magyarországot szokták Mária országaként, Regnum Marianum is emlegetni, mivel a hagyomány szerint Szent István király Szűz Mária kegyelmébe ajánlotta az országot, így lett Szűz Mária magyarok nagyasszonya, illetve Magyarország védőszentje is egyben, tehát ezért is különösen fontos ez az ünnep nekünk. És akkor most először nézzük meg, hogy mi is maga ez az esemény, azaz a mennybevétel, hogyan szerepel ez a Bibliában, és hogyan került bele a katolikus hagyományba? A másik neve az, hogy Mária elszenderülése, és a lényeget kiemelve arról van szó, hogy katolikusként három szeméről állítjuk, hogy nincsen, három újszövetségi szeméről állítjuk, hogy nincsenek földi maradványaik. Az egyik ugye Jézus Krisztus, aki föltámadt a halálból, a másik Szűz Mária, aki a mennybe vétetett földi életének végén, ugyancsak földi maradványok nélkül. A harmadik pedig a szeretett tanítvány János apostol, aki pedig nagyon-nagyon idősen, és az apostolok közül egyetlenként nem vértanú halált hal, hanem ugyanígy, hogy úgy mondjam, eltűnik a fizikai valóságból. Ősi hite ez a katolikus keresztényeknek, hogy Mária földi élete különleges volt. Jó, de nekem ez így fontos volt, vagy ez így érdekes volt, vagy így fontos megjegyezni, hogy a keresztény hit szerint ugye nálunk a lelkünk, a testünk a mennybe száll halálunk után, és Mária és Jézus is mindkettők testét magához veszi, ugye az Isten. Mi a jelentősége ennek egyébként, hogy a test is a mennybe száll a halállal az ő esetükben? Na most itt nagyon sok dolog szerintem itt összekavarodik, és hát fél alatt nem lehet mindenkit bevezetni a hitbe, de arra biztos, hogy rá lehet mutatni, hogy itt nagyon sok misztérium az, ami így megnyilatkozik. Ugye a kereszténység, azért izgalmas igazából ez a nagy boldogasszony történet, az, hogy Mária elalszik, Mária elszenderül, vagy éppen elpihen, és így vétetik föl a mennybe, mert igazából nem tudjuk, hogy mi történik. Nem tudjuk, hogy mi történik a testünkkel. Tehát amikor a keresztények, meg mondjuk azt, hogy a keresztény kultúra az temet, akkor tulajdonképpen egy hagyományt követünk, egy olyan hagyományt követünk, amivel azt akarjuk megválaszolni, hogy eltemetjük a testet, mert nem tudjuk, hogy mi történik vele egész egyszerűen. Tehát, hogyha valamit tényleg nem tudunk, ugye az pontosan az, hogy ezzel a valamivel, amit testnek nevezünk, ennek a fizikai valóságnak nevezünk, ezt a biológiai valóságnak nevezünk, hogy ezzel tulajdonképpen mi történik. És ugye ezért hagyományokhoz ragaszkodunk, és tulajdonképpen a temetés az ugye ez szentelmény, az nem szentség, és mint szentelmény ehhez nagyon sokszor ugye ragaszkodunk. De már csak azért is,
És azért van valami, van valami kapaszkodó, ami által hogy tudjuk magyarázni, hogy mi lesz az emberi testtel, ami után meghal. Ugye a Szentírásban, és most elsősorban az új szövetségi Szentírásra gondolok, több szöveg van arra, szövegrészlet van arra, hogy mi történik majd azzal a világgal, amiben élünk, amit tapasztalunk, és mi történik a Krisztus második eljövetelekor ezzel az egésszel. És akkor Szent Pál, meg többiek éneket mondanak, hogy hirtelen elváltozunk. De hogy hogyan változunk el? Ugye ez benne van, hogy elváltozunk a Szentírásban. De hogy hogyan változunk el, hogy azt ugye senki nem tudja. Na és, de a lényeg az, hogy igazából, és ott kötődik össze az emberi testnek, ez a, meg az emberi valóságnak, és a világ tapasztalható valóságának az elváltozása Máriával, hogy ez azért lehet egyáltalán, és azért lesz, mivel ez a valóság, ez egy meghasonlott valóság. A mi emberi életünkre, és ezt így fejezik ki, hogy a kereszténység, hogy az áteredő bűn jelen valósága járja át. Még ugye akkor is, hogyha tudjuk azt, hogy van megváltás, legalábbis a keresztények szerint ugye van megváltás. Tehát ez a romlott valóság, ez az, ami majd hirtelenjében meg fog változni, és hirtelenjében át fog alakulni. Most ugye a Máriánál viszont, Szűz Máriánál, ahogy a keresztények nevezik, az volt az egésznek a dogmatika elképzelése, hogy a világnak a megváltója, ugye ez Jézus Krisztus, a keresztény hagyomány szerint, az nem születhet bele tulajdonképpen egy olyan közegbe, mint az egyszerű halandó beleszületik. Tehát amikor azt mondjuk, hogy Jézus Krisztusnak a földre születéséhez föl kell tételezzük azt, hogy az a valaki, ami őt hordozza, az mentes az áteredő bűntől. És akkor a keresztény hagyománynak, a keresztény hagyomány szerint ugye Mária születésétől kezdve mentes volt az áteredő bűntől, és még azt is szokták mondani, hogy még bocsánatos bűnt sem követett el. Sőt, olyanokat is írtak még az ókeresztény szerzők, hogy gyakorlatilag Mária folyamatosan imádkozott, ugyanilyen röpimákat mondott. És a lényeg az, hogy ugye ahogyan imádságok mondják, ebbe a kehelybe, ebbe a házba, szent házba születik bele, és fogantatik bele Jézus Krisztus, de ezt nem nemzésként kell felfogni, hanem tulajdonképpen ez egy teremtői aktus. Na és ez tulajdonképpen az, hogy Jézus Krisztus a második isteni személy valóban Isten legyen, azaz mindent magára vegyen, kivéve a bűnt, ehhez föl kellett tételezni, hogy Mária mentes az áteredő bűntől. És ennek a mentességnek, ennek, hogy mentes az áteredő bűntől, ennek lesz logikai, dogmatikai következménye az, hogy meghalni sem úgy hal meg, és elmenni sem úgy megy el ebből az életből, ahogyan mi szoktunk elmenni, meg mi szoktunk meghalni. És éppen ezért gondolta azt a keresztény hagyomány, habár ugye mindjárt vélre visszatérünk, ugye a Szentírásban erre nincs szó, hogy Mária halála tulajdonképpen elalvás, egyfajta elpihenés, és tulajdonképpen Jézus Krisztus fölemeli anyjának a testét a megváltásba. Na és tényleg erről nincs szó a Szentírásban. Tehát, hogyha bibliai alapokat keresünk, akkor ilyen nincs tulajdonképpen. De hogy azt szoktuk mondani, és ez a hivatalos katolikus tanítás, hogy ugye a hitünknek két forrása van, a Szentírás és a Szent Hagyomány. A Szent Hagyományban viszont ugye ott van, és ott vannak a jelek, és ott van a Szent Hagyományban nagyon sok forrásunk, hogy Mária mentes volt az áteredő bűntől, és tulajdonképpen ugye a szűzen maradt Isten anyának a testét is tulajdonképpen így fölemeli a másik isteni szemét. Tehát azt mondom még ezt, hogy a bibliai forrásunk ugyan nincs, de a Szent Hagyomány az egyértelműen tanúskodik erről. Mm-hmm. Amikor... Reagálhatok röviden? Igen. Egy. Aktualizálva ezt, amit a Bulcsú mondott a második eljövetelről és a szentpáli elváltozásról, jól írja le szerintem ezt a pillanatot az a
Lovasi András pár sora, hogy senki nem hiszi el, hogy amit lát, az tényleg van, hanem várja, hogy a valódi látványt jelző kürtszó felhasson. Pont. Ami a temetést illeti, mint szentelmény, az evangéliumban azért van egy nagyon sokat mondó jelenet, amikor Jézus azt mondja, hogy Jézusnak azt mondja valaki, hogy követlek, Uram, csak engedd, hogy eltemessem a szüleimet. Jézus válasza, hagyd a halottakra, hogy eltemessék a halottaikat, te pedig gyere és hirdesd a mennyek országát. Radikalitás, ami Jézusban mindig is ott van, a másik fő jellemző, az a progresszió. És a harmadik, amit akartam mondani, tisztázandóan nagy, és hogy van egy Kisboldogasszony nevű ünnep is, ez szeptember 8-án ünnepeljük, ez Máriának a születésnapja. Innen jön aztán, hogy december 8-án ünnepeljük a fogantatását, a szeplőtelen fogantatást, ami azt jelenti nagyon leegyszerűsítve, hogy Mária szülei, Anna és Joachimnek a szeretkezése, az bűn nélküli. Mert ugye Bulcsú is sokat beszélt a bűnről, hát persze, a mi atyánk utolsó szava is az, hogy gonosztól, ugyanis ha nem nincs bűn, akkor hát megváltóra sincs annyira szükség. És hát a mi korunk egyre kevésbé érti ezt a bűn fogalmat, és ez így van rendjén. Hozzáteszem Mireisz Lászlóra hivatkozva, hogy ő azt mondja amúgy etimológiailag, hogy ez a bon, garabonc, vagy a tibeti bon ősvallással is összefügg. Kicsit elkalandoztam. Amit le akarok szögezni, hogy 1850-ben az első vatikáni zsiraton kimondják, hogy Mária szeplőtelenül fogantatott, innentől az ő kezdete az, ami tökéletes. 1950-ben 12. Pius hirdeti ki a nagy boldogasszony dogmát, és ha szerint a logika szerint haladunk, akkor 2050-ben Máriát társ megváltóként is tisztelhetik a katolikusok. Most viszont itt a földi édesanyám, addig beszélgessetek. Akartál erre reagálni, Bulcsú, ott a szeplőtelen, Mária szeplőtelen fogantatásánál? Igen, reagálok. Következő, hogy kilépek most ebből a teológus szerepből, jó, és akkor a vallástudós próbál megszólalni, mert olyanokat mondok, amelyek nem biztos, hogy egyértelműen a katolikus tanítás szerint elfogadhatók, és ez pedig az, hogy tulajdonképpen ezek a nem két Mária ünnep van, tehát nem csak a kis boldogasszony, mert nem csak a nagy boldogasszony, hanem igazából sok Mária ünnepünk van, ugyanis a kereszténység Mária kultusza biztos, hogy alapozódik egyfajta pogány, de ez nem jó kifejező, hogy pogány, egy ilyen asztrális, vallási, általános európai világképre. Tehát az, amikor azt mondjuk, hogy ugye gyümölcsoltó boldogasszony, akkor tulajdonképpen, ami ugye március vége, tehát március 25 és környéke, gyümölcsoltó boldogasszony, ez tulajdonképpen a mai tradicionális elképzelésünkben az ugye az Jézusnak a foganását jelenti. Rá 9 hónapra, ugye az december 25, tehát az karácsony első napja, tehát van ennek egy nyitó napja a Mária ünnepeknek, és van egy záró napja ezeknek a Mária ünnepeknek, de ugye tudjuk a római, a görög és egyéb más vallásokból, hogy bizony ezek a keresztény ünnepek, ezek a gyümölcsoltó boldogasszony, nagy boldogasszony, akkor különböző aratási ünnepek, ezek mind visszamennek. Havas boldogasszony, Sarlós boldogasszony. Igen. Kis boldogasszony, ezt már mondtuk, gyertyaszentelő boldogasszony, ezeket láttam még. Jó, ezekről most nem tudok mindenről beszámolni, de lényeg az, hogy ezeknek ugye mind van nem keresztény megfelelője. Mm. És ezek mind tulajdonképpen, mondjuk az, hogy egyfajta Déméter kultuszból, de a Déméter elfhez kapcsolódó, vegetációhoz kapcsolódó vallási képzetekből erednek. Tehát amikor megnyitódik, tulajdonképpen Máriával, a gyümölcsoltóval, kezdetét veszi a mezei munka, ugye márciusnak a vége, és tart egészen decemberig tulajdonképpen, viszont ugye
ennek központi ünnepe lesz aztán az aratás, ugye? Az aratás, ami ugye, ami, hát ugye manapság már nem egészen, de mondjuk az, hogy még évtizedek ezelőtt is mondjuk az, hogy augusztus 15-et közepére esett, és ez az augusztus 15, ez ezért nagy boldogasszony, mert tulajdonképpen összekapcsolódik egy aratás ünneppel. Az aratás, tehát amit magot elvetünk, az ugye, ez önmagában is egy gyönyörű metafora, nem? Tehát ez a mag elvetés, és Jézus Krisztus is nagyon sokszor ugye, utal erre, hogy az elvetett mag, a Máriából kisarjadó mag tulajdonképpen beérik, és azt az ember learathatja. Na és erre az augusztus 15-re ezért tették nagy boldogasszonynak az ünnepét. Ahogyan a műsort kezdted, arra is reflektálok, mondtad azt, hogy Mária országa, mert mondtad azt, hogy felajánlotta. Hát következő, ezt nem tudjuk igazából. Erre történészi spekulációk vannak, hogy most akkor Szent István felajánlotta, nem ajánlotta föl, és egyébként miért ajánlotta volna föl? Mert ugye a friss keresztény államok, azok általában ugye Szent Péterre, vagy valamelyik kapostorra hivatkoznak, és különösképpen is Szent Péterre, tehát Róma püspökére, Róma első püspökére, hogy ezáltal biztosítsák ugye, a hűségüket, mutassák a hűségüket a római pápa iránt. És ugye Szent István meg nem ezt csinálja, hanem ő visszautal, vagy úgy tűnik, hogy visszautal valami olyasmire, ami megint nem keresztény, mert ugye a vallástudomány ezt mondja, hogy a magyarság körében ugye látszik, hogy milyen bizonytalanul fogalmazott, tehát itt nem lehet biztosat mondani. A magyarság körében volt egyfajta úgynevezett istenanyakultusz. Most ez mi volt pontosan, ezt nem tudjuk. Bizonyos elejét látjuk ennek, és föltételezzük néprajzosra, ezt így mondom, hogy ezt boldogasszonynak hívták. Uh-huh. Na és lehet, hogy Szent Istvánban volt egyfajta ilyen elképzelés, hogy összeköti az újdonsült keresztény országot azzal az Isten alakkal, azzal az Isten anya alakkal, akit a kereszténység előtti magyarok mindig is tiszteltek. Csak ugye következő, még egyszer mondom, hogy ezek nagyon bizonytalan dolgok. Te meg úgy mondtad, hogy ez így van meg, hogy felajánlotta. Hát nem egészen tudjuk, hogy ez hol volt, és aztán gyakorlatilag az, hogy most Mária országa, vagy nem Mária országa, itt Mária országa Magyarország, ez teljesen biztos, csak ennek sincs egyértelmű történelmi bizonyíthatósága, oké? Okay? Mm-hmm. És ugye tudjuk az, hogy hány ország van, ami még Mária országa? Tehát ez lehet. Az első uralkodó, aki megteszi ezt a felajánlást, a Szent István, gyorsan hármat közbeszúrok, aztán Stirlitz kérdez. Jó. Az egyik az, hogy Isten női arcáról van itt szó, és ez nagyon-nagyon aktuális. Hiszen a gender problematikának az az egyik fő nehézsége, hogy ugye mondom most angolul, hogy I feel God in the room, he comes back, she comes back. Tehát már onnan itt kezd elbizonytalanodni, hogy egy csomó nyelvben folyamatosan meg kell mondani, hogy férfiről vagy nőről van ez szó. Ezért is vagyunk mi kicsit ilyen farkas vakok erre a dologra, mert a mi nyelvünkben az ő az ő. De ez egyik. Kéne jegyzetelnem, de... Hát én jegyzetel lekerjedted, most mondja tovább. Nem, mert én nagyon-nagyon gyakorlatlan interjú alany vagyok. Viszont... Igen. A felajánlás kapcsán csak annyit, hogy van egy nagyon, nagyon egyszerű és prózai oka, ez pedig Imre halála, és az Istvánnak a bizonytalansága, hogy nincs törvényes utódja. Tudjuk is, hogy zűrzavaros évek következnek 38 után. Amit még el akarok mondani, az ősi magyar hitvilág itt szóba került. Évszázadokon keresztül a mágusok őrizték a magyar őshagyományt. Számtalan mágus perről van inkvizíciós, főleg domonkosok által
levezényelt ilyen mágusperek a fennmaradt anyaga, iratanyaga, források történelmi, történészi nyelven. Ide kapcsolódik az is, hogy egyetlen egy magyar alapítású rend van, ez a pálosok rendje, szerzetes rend, amelyik a hagyomány szerint a Pilisben jelenlévő remeteként aszkéta életmódot folytató személyeknek az összegyűjtése által születik meg ez a rend. Boldog Özsébet tartják a rendalapítónak, zárójel vagy gondolatjel, a mai történészek nem biztosak Boldog Özséb, mint individum létezésében, azaz egy spontán folyamat, ahol magányosan Istent kereső emberek egyszer csak egymást kezdik el megtalálni, és így születik meg a rend, ha akarjuk. Szent György, a sárkányölő Szent Györgyöt se tartja már valós személynek a római kalendárium. Viszonylag revidiálták a II. Vatikáni zsinat után a szenteket is. Pont. Ja, még egy utolsó kis érdekesség. Második Jaspár több szentet avatott, mint előtte az összes pápa. Nagyon lingoványos talajra ment Gábornak ez a megjegyzése. Isten anyai arcaival, Isten anyai női, arcával. Női, Isten női arca. Van egy magyar, jó, van egy magyar teológus, nemrégiben hunyt el, Cselényi István Gábor, és neki van egy könyve, Isten anyai arca. Vagy Isten anyai arcai, de direkt így erre így többes számba tette. Mondaná, hogy valami is, mit akar kifejezni, hogy ő nem viszi bele ezt a gender valamit ebbe az egészbe, hanem arra akar rámutatni, azt a kérdést teszi föl ebben a könyvben, hogy van-e kifejezetten női aspektusa annak, amit az isteni valóságnak nevezünk. És akkor pontosan ezért úgy teszi fel a kérdést, és azt a címet adja a könyvnek, hogy Isten anyai arcai, ugye? Tehát nem nőit mond, hanem anyai arcai. Mert igazából ez lesz a kereszténységnek ez az egyik főmondani valója, hogy az Isten az szülőként szereti az embert. Az Istenben az isteni személyek hordozzák a szülői szeretetnek az aspektusát is. Tehát a személyek közötti relációnak egyik aspektusa a szülői szeretet. Bár ugye jóval magasabb fokon megvalósítva, és erre mondja azt Tertullianus, a korakeresztény teológus, hogy annyira senki sem atya, mint az Atya Isten, tehát az első isteni személy. Tehát mindent meghaladóan szülői szeretetről van szó. És erre kérdez rá például ez a könyv, hogy van-e a szülőiségnek egy anyai aspektusa is ebben az egész relációban. És nagyon sokszor az egyházra arra anyaként szoktunk tekinteni. Ugye azt szoktam mondani, hogy anya szent egyház. És nem igazán mondjuk az, hogy atya szent egyház. Biztos ebben is nagyon sok ilyen kulturális sztereotípia van, amit nem tudunk, vagy félig tudunk, de például ugye elgondolkodhatunk azon is, hogy különösképpen a férfiak, ugye, azért mégiscsak Jézus Krisztusnak az első apostolai, meg a 72, és valószínűleg férfiak volt, ez egy férfias társaság volt. Igen. Na most ők valószínűleg Máriára, aki viszont, ugye micsoda, az egyháznak az ősképe, ez egy anyaként tekintettek, ugye? És ezek a képek, ezek az érzések, meg az, hogy a férfiak ugye szoktuk az anyjukhoz vonzódni. És erre most Hitler, mert nekem ugye egyrészt Mincenti jut az eszembe, Mincenti és az édesanyját mennyire szerette, meg Márton Áron püspök, hogy ezek az emberek is az édesanyjukhoz mennyire vonzottak. Tehát nagyon sok kulturális sztereotípia van emögött, és én nem azt mondom, hogy itt farkasvakság van a magyar nyelvből eredően, meg a magyar kultúrából eredően, hanem egész egyszerűen olyan sok a rárakódottság, hogy ezt nem lehet. Ezt nem lehet azonnal összekötni olyan mai problémákkal, mint a gender. Még egy,
Még egy látószöget hagyd mondjak, vagy hagyd fejtsek ki, hogy például ebben a Cselényi István Gáboros könyvben, az Isten anyai arcaiban, az egyik érv az anyai jellegre, az anyai principium jelenlétére, az, hogy van az új szövetség, van az ószövetség, és ugye a kereszténység az ószövetséget általában a Krisztusra való utalásként értelmezi. Tehát tulajdonképpen az ószövetség tele van profétai jövendülések Jézus Krisztus személyére. És az isteni bölcsesség az egyik ilyen, mondjuk azt, hogy isteni jelző, vagy Jézus Krisztusra utaló profécia, és a bölcsesség viszont, ugye latinul a sapientia, görögül a sophia, és héberül meg hokma. És viszont ez a héber kifejezés, ez, ami mondom, nagyon sokszor előfordul, és nem csak a bölcsességek könyvében, meg a bölcsességi irodalomban, hanem sok egyéb helyett is az úgynevezett ószövetségi szentírásban, ez nőnemű. És akkor ő azt mondja, Cselényi István Gábor, hogy ez a nőneműség, az, hogy a bölcsesség héber nyelven, ugye nőnemű, mutatja azt, hogy bizony folyamatosan jelen volt az anyai principium, a női principium abban, amit isteni valóságnak kell vezetni. A másik érv ebben a könyvben, amelyet most ha idézek, akkor egyre inkább érdekessé válik számomra, és ez pedig az, hogy ugye van a Teremtés könyvének egyik legelső mondata az, hogy Isten lelke lebegett a vizek fölött. Ugye Isten lelke, héberül ruach Elohim. És ez a ruach, ez megint nőnemű. Ugye? Ez nagyon érdekes. Tehát ez az érve is arról szól, hogy ugye a teremtő atya teremtési aktusánál, mert ez a ruach Elohim, ez az Isten lelke, ami tehát nőnemű, tehát női principium, ez ott volt. Na most egy a baj ezekkel az érvelésekkel, és ezért mondom, hogy nem szabad belemenni ennek a mély tárgyalásába, az, hogy nyelvfelilag nem érvelhetünk ontológiai eseteknél. Tehát érvényét, tehát nem hiszem azt, hogy egy döntő érv lenne bármilyen nyelvtani logikai levezetés, vagy éppen történeti levezetés ontológiai igazságoknak a megcáfolásához. Bocsánat! Ontológiailag a férfi magasabb rendű, mint a nő, kedves keresztapa. Nem, ezt senki nem mondta. Nem, ezt senki nem mondta. Nem. Jó, ez fontos, hogy tisztázzuk. Nem, gondolj bele abba, hogy férfinak és nőnek teremtette őket. És pontosan ez és? Az a férj. Várjál, most ez nagyon fontos, mert itt szoktak a jobboldaliak izé prüszkölni, hogy férfinak és nőnek. Hát hoppá, nem az mondod, hogy férfinak vagy nőnek, férfinak és nőnek. És igenis, nekem az animám, az én női lélek részem, az gyakorlatilag az az én szépségfogalmam. Beszélj, apa, beszélj. Na, tehát az, hogy én azt hiszem, hogy a tradicionális katolikusok azért nem érvelnek azzal, hogy az Ádám, ugye? Tehát az Isten megteremti az embert, az héberül Adám, hogy az hímnemű. Valaha is érveltek volna azzal, hogy a férfi azért magasabb rendű, mert hogy férfi, tehát hímneműként teremti meg az embert. Nem, ilyen érv soha nem volt. Nézd, ugye a Szentírás, ezek a szakaszok, ezek 2800-2900 évvel ezelőtt íródtak. Ezért van egy történelmük. És a következő, hogy nem kérhetjük azt számon, hogy egyértelmű tudományos eszközökkel megmagyarázzák azt, hogy mi az, hogy az ember az egy alapvető egység, az egy megbonthatatlanság, hogy az ember az egy kétnemű valóság, és hogy mit jelent a nemiség ebben az egészben, mit jelent az Isten képiség, mit jelent az, hogy személynek lenni, mit jelent az, hogy méltósággal rendelkezni, mit jelent az, hogy hatalmat gyakorolni, mert ugye a Szentírásnak ebben a részében, a Genezisnek az első könyvben, ugye arról is van szó, hogy
hogy elé hozza az állatokat, és minden állatnak az ember azt szerint ad nevet, ami ennek az a neve. Az ember hatalmat gyakorol a névadás által. A maga eszközeivel ez a 2500-2800 éves szöveg, ezt azt, valahogy azt próbálja kifejezni, hát mondjuk azt, hogy innen a mai világunktól nézve kicsit döcögősen, hogy az ember az egy lényegi egység, az ember az megismételhetetlen. És amikor számtalan helyen utal arra, hogy mégis hogyan lehetne a két neműséget magyarázni, soha nem megy el a Szentírás odáig, legalábbis ezek az első nyitó fejezetek, hogy azt mondja, hogy az egyik magasabb rendű, mint a másik. Például az a sztori, ugye, ez sokszor félre magyarázásokra adott alkalmat, hogy ugye álmot bocsát a Ádámra, csak megjegyzem egyébként, az Ádám, az földet is jelent, és ugye az embert is jelenti. És ugye mutatja azt, hogy ez ember az lényegszerűen kapcsolódik a földhöz. Ehhez az anyagi valósághoz az ember lényegszerűen kapcsolódik. Azt mondja, mi jött az embernek az eszébe? Az álommal, ugye Pilinszki mondja, hogy kimeredek a földből. Az ember az kimered a földből, és amikor ugye lefekszünk, akkor egyé válunk a földdel. És egyé válik a földdel Ádám, ugye? Tehát visszatérolva, ahonnan vétetett, és ugye az történik, hogy veszi az oldalbordáját, és abból alkotja a nőt, ugye, Évát. Na most ez a Genezisnek a második fejezete, és a lényeg az, hogy itt sokan azt mondták, hogy ez azért van, mert, és ez régi interpretátorok kinyomták legalábbis, ez azért van, mert a nő az másodlagos a férfihez képest, mert időben később volt, tehát másodlagos. De a szöveg nem azt akarja mondani, hogy másodlagos. Meg nem azt akarja mondani, hogy alacsonyabb rendű, mert hogy később jött, meg hogy az oldalbordából jött. Hanem pontosan az oldalbordából való teremtés az akkori kulturális nézet szerint tulajdonképpen az a másiknak a lényegiségéből való részesedést jelenti. Ugye nagyon, nagyon érdekes az, hogy melyik kultúra hova helyezi azt, ami a mi személyiségünk. Tehát hol van az ember létünk? Az agyunkban, a szívünkben, ugye mi ez? Valentine's Day, ugye? Kicsi szívecske. Ez is egy kulturális sztereotípia, ott az embernek a lényege. Tehát az ember lényegének a lokalizáció egy nagyon izgalmas téma. És voltak olyan kultúrák, lásd például a keletieket, ugye a szepukut azt azért követik el, mert kinyitja a hasi csakrát. Ugye? Kiáramlik a lényege annak az embernek. És volt olyan elképzelés is, miszerint itt a máj környékén, tehát a lengőbordák környékén van az, amit az ember lényegének nevezünk. Tehát amikor az oldalbordából teremt, akkor az ember lényegéből egy lényegileg ugyanolyan lényt hoz létre az Isten. Oké, ezt lehet érteni? Itt nem arról van szó, hogy később volt, tehát másodlagos, hanem arról van szó, hogy annak a lényegéből ugyanazt hozom létre. És lényegileg nincs különbség a férfi és a nő között. Okay. Na már távol kerültünk megint a nagy boldogasszonytól. Nem baj, mert egy visszacsatoló. De említetted az előbb, Bulcsú, már azt, hogy a pogány kultuszokban, vagy lehet, hogy a helyesebb, hogyha keresztény előtti vallásokat mondok, rendre jelen van egy ilyen ősanya karakter, egy istennő, teremtés, anyja. Ilyen például... Ilyen Ízisz, Istár, Déméter, vagy olyan, mintha a Szűz Mária személyén keresztül szűrődnének át ezek így a kereszténységben. Ugyanakkor, ahogy olvastam arról, hogy Mária kultusz, meg maga ez, hogy kultusz talán ez az elnevezés, és mintha lenne, hordozna egy ilyen picit ilyen pejoratív jelentést. Mint hogyha ez egy ilyen underground movement lenne a kereszténységen belül. Van ennek ilyen része, vagy pedig ez csak én itt belelátom ebbe? Válaszolhatok? Én? Én elmondom, amiket reagálnék, és utána válaszolj erre. Az jó. Egyik az, hogy ugye ismerjük azt a kifejezést, hogy apokrif iratok, nem kanonizált új szövetséggel nagyjából egy időben, egy kultúrkörben született
fennmaradt írásos emlékek. Van egy Tamás evangéliumnak nevezett ilyen apokrif, amely azért a kutatók szerint igencsak hiteles. A holtengeri tekercsek mindegy is. Ez 100, talán 30 rövid Jézus mondást tartalmaz. Nagy részük megtalálható valamilyen formában a kanonizált evangéliumokban is. Fejből mondom a legutolsót. Oda megy Péter Jézushoz. Zavard el innen Máriát és a többi asszonyt, mert ezek nem méltóak az életre. Mire Jézus válasza? Én ezeket az asszonyokat ti hozzátok hasonló élő szellemmé teszem, olyanná lesznek, mint ti férfiak. Minden nő, aki férfivá teszi magát, be fog menni a királyságba. Igen, igen, ezek az utolsó szavak. Még egy, megint nagyon kemény mondat. A Horthy kormányzó alatt, ugye virágzó katolikus közélet bontakozott ki, a 20-as évektől egész a vészkorszakig, és ha leegyszerűsítem, Horthy számára a keresztény nem zsidót jelentett, Orbán számára nem muszlimot jelent, undorító. Viszont elmondok egy Fodorákos verset, ami három sor, és úgy próbáljatok figyelni, hogy az első mondat az Ószövetség és a zsidóság, a második az Új Szövetség kereszténység, a harmadik pedig az iszlámra vonatkozik. Egy. Isten ábrázolhatatlan. Kettő. Minden valamire való kép Istent ábrázolja. Három. A többi is. Igen, és ezek a vallások írásokon alapulnak, és ez a nagy különbség a keleti és a nyugati vallásosság között. Keleten is vannak szentiratok, de az a fajta végtelenül túlfokozott fókuszba emelésük nincs. Sokkal élőbbek ezáltal a keleti vallások, teszem hozzá. És senkit nem akarok sehova se téríteni, gondolkozunk és beszélgetünk. Na, erre viszont egyből reagálok, mert figyelj csak, Gábor, mert ez az Orbánizet, ezt nem értettem, de pontosan ezáltal érthetnéd azt meg, hogy a teológia, meg a tradicionális szemlélet nem engedi azt meg, hogy a napi politikáról beszéljünk. Meg ezek, de nem lehet nivellálni azt, amiről beszélünk. Tehát jó. Tehát ezért mondom azt, hogy ezt nem értettem, ezt az izét. A másik viszont az, és akkor visszatérve egy a kérdésre, nekem meggyőződésem, és nem csak az én meggyőződésem, Rémi Brág és sokaknak a meggyőződése, hogy azért nagyon-nagyon sokat köszönhet az úgynevezett nyugati világ, másképp, hogy kit mondunk annak, mit mondunk annak, de ez a világ nagyon sokat köszönhet a kereszténységnek, mert a kereszténységnek pontosan ez a fajta dogmatikai megfogalmazásra való folyamatos törekvése vezetett oda, mondják nagyon sokan, hogy egész egyszerűen a mai tudományképünk olyanná alakult, amilyen. Tehát ha nincs tudomány, ha nincs az a fajta gyakorlatilag a kereszténység a 2000 éves folyamatos gondolkodása, hogy hogyan fejezzen ki bizonyos hitigasságokat. Ezek úgy tűnnek a kora kereszténységben, hogy ezek ilyen teológiai kérdések. De ugye sokan azt mondják, hogy ezek a teológiai kérdések, ennek a folyamata, ezeknek a tisztázásának a folyamata vezet el aztán nagyon szépen az európai gondolkodás történelme oda, hogy tulajdonképpen ebből a fajta gondolati tisztaságra, bölcseleti megindoklásra való törekvésből alakul az, amit egész egyszerűen ma tudománynak nevezünk. És még azok az irányzatok is, lásd például a reneszánsz, amelyek bizonyos értelemben tagadják a kereszténységet. Még azok az irányzatok is, még azok a tudományelméletek is, amelyek tulajdonképpen azt mondják, hogy a kereszténység dogmatikus volt, és ez a jó tudományfelfogás. Még ezek is hozzátartoznak ehhez a nagyon gazdag hagyományhoz. És mondok egy példát, jó? És a példa az a pont a személyi fogalom.
legyen. Ugye a kereszténységnek, amikor úgy kezdem, hogy a kora kereszténységnek a legnagyobb problémája az volt, hogy olyan fejezze ki azt, hogy mi az, hogy egy az Istenben, meg hogy hogyan fejezze azt, hogy három az Istenben. Ez egy nagyon egyszerű kérdésnek tűnik, a frászt az. Mert ugye a kereszténység ezzel gyakorlatilag 8-900 évet foglalkozott, sőt, nem még mindig foglalkozik. Lásd, II. János pápába, Károly Attila. És következő az ő személyfogalma, és következő, hogy ugye ennek a kifejezésére, hogy mi az egy az Istenben, a lényeg, ezt magyarul így mondjuk egy lényeg, alkalmazták az uszia görög szót, ami viszont ugye egy filozófiai szakkifejezés volt. És már Platón használja, meg Arisztotelész használja, de azt gondoljuk végig, hogy azért izgalmas ez az egész, mert tulajdonképpen vallási közegbe behoznak egy nem vallási kifejezést. És ugyanaz vonatkozik arra is, hogy mi az, ami három az Istenben, ugye? Manapság úgy mondjuk magyarul, meg az európai nyelven, hogy három persona, három személy. Na most az, hogy persona, ez megint nem volt egyértelmű, hogy egyetlen mit jelent a kora kereszténység számára. És nagyon sok dogmatikai tisztázás, filozófiai tisztázás után jutottak el oda, hogy tulajdonképpen kimondhassák azt, hogy az atya egy személy, latinul persona, görögül prosopon, a fiú is egy személy, meg a Szentlélek is személy. Csak azt értsük meg, hogy az, hogy prosopon, ez a görög kifejezés, és volt egy másik, a hypostasis, ez nem volt egyértelmű a kora kereszténység számára. Ugyanis a prosopon az a görög színházi világból jön, és állarcot jelent. És mint állarc kerül bele tulajdonképpen a filozófiai irodalomba, ugye, és kezd kifejezni valami fajta egyediséget, de ugye érezzük azt, hogy ez egy több évszázados hagyomány, még mondjuk ebből a nagyon terhelt háttérből aztán jön a kereszténységbe, és több évszázad kell ahhoz, hogy a kereszténység elfogadja azt, hogy proszóponnak nevezzük, perszónának nevezzük a háromisteni szemét, a háromisteni valóságot. De azt értsük meg, hogy ez nem úgy ment, hogy bevezettük, és akkor az így megy, hanem komoly viták voltak. Az úgynevezett zsinatok, ugye 325-től kezdve, azok nem voltak vitatkozások arról, vitatkozások arról, tudományos viták arról, hogy hogyan magyarázzuk meg, hogy mi az, hogy persona, mi az, hogy proszópon, mi az, hogy személy. És ez több évszázad vett időbe. Ugye 325, 381 Konstantinápoly, aztán az efézusi zsinat, meg a Kalkedón, és még ott sem volt vége a sztorinak. Mert ugye képzeljük el azt, hogy ott vagyunk az 5. században, az 5. század végére, most hiába volt ez a nagy dogmatikai tisztázás, az 5. század végére a kereszt, az akkori világnak a fele, a keresztény világnak a fele ariánus volt. Tehát tagadta Jézus Krisztusnak az Isten mi voltát, az isteni személy mi volt, az istenségét tagadta. Ez nagyon érdekes. És még megy tovább a sztori. És csak azért mondtam, hogy ez a fogalom, ennek van egy, mondom, egy ószövetségi háttere, van egy dogmatörténeti háttere, van egy, mondjuk az egy színház történeti háttere, meg filozófiai történeti háttere. Ha nincs ez a fajta fogalom történet, ez a fajta furcsaság az emberiségnek, akkor tulajdonképpen nem beszélhetnénk arról, ami tulajdonképpen központi fogalma lesz majd az újkori filozófiának, a szabadság értelmezés, a tulajdon értelmezése, és ami manapság még inkább elő és előtérbe kerül, ugye az emberi személy méltóságának az értelmezése. Az emberi személy méltóságról nem tudunk beszélni, nincs egyfajta személy fogalmunk. Egyfajta fogalmunk a személyről, hogy mi az, mi viselhet méltóságot, mi hordozhat tulajdont. Oké? Okay? Csak azt akartam mondani, hogy itt egy nagyon komoly háttér van, nagyon komoly történeti háttér van, és például ez egy jó példa arra, hogy az európai tudományosság központi fogalmai, azok lényegszerűen összekapcsolódnak a keresztény tapasztalattal. Oké? Okay? Ez egy súlyos tétel egyébként, ezt nagyon jól tudom, de remélem, hogy ezzel azért valamennyire lehetett magyarázni. Jó? Jó. Most amikor így felkészültem, már tudtam, hogy egyébként, vagy akkor észrevettem, hogy egy ilyen nagyon darás fészekben nyúltam ezzel a Mária mennybevételével egyébként, mert
Ugye most említetted a 431-ben az Efeszoszi zsinatot, ahol ezt a négy dogmát határozták el, azt hiszem Máriával kapcsolatban, azt mondták el, ha jól emlékszem. Az hát is... nem, szerintem kevered a Kalkedonnal, a kalkedóni Kalkedonnal az a négy dogmatikai megfogalmazása a keveredésnek, az a Jézus Krisztus isteni és emberi természetének a keveredéséről, illetve nem keveredéséről. Igen, én azt akarom mondani, az Isten szülő, az örök szűz, a szeplőtelen fogantatás és a Mária mennybevétel. Azt hiszem, hogy ezt fogadták el az Efeszoszi zsinaton. És a protestantizmusnak az egyik nagy problémája ez például, hogy ők elutasítják ezeket a dogmákat. Ez látszólag egy ilyen laikusnak, ez egy ilyen apró, egy ilyen nüansznyi dolog. Mi ennek a jelentősége mégis mondjuk az 1700-as években, mondjuk mit lehetett ennek a jelentősége? Mi a nézetkülönbségek fő oka például ebben a kérdésben a protestánsok, meg a katolikusok között? Picit beszélek, meghagyom ezt a protestáns pillanatot a Bulcsinak, hogy kifejtse. Röviden csak annyit, hogy ugye nagyon egyszerű, egy technikai innováció hozza el a reformációt, a könyvnyomtatás, ami által a széles tömegek hozzáférnek azokhoz a szövegekhez, amik alapján addig csak a beavatottak, a papok, a szerzetesek, az egyházi klérus tagjai tudták ezeket egyébként a Bulcs által helyesen mondott vitákat lefolytatni, amelyek tulajdonképpen a mai tudományos viták előképei. Röviden a máról annyit, hogy az új 500 év elteltével megszülető technikai innováció, a digitalizáció és az internet szerintem ugyancsak létre fog hozni egy spirituális, egy vallási változást, amelyik röviden úgy foglalható össze, hogy az emberi nem egységére fogunk ráébredni, nagyon-nagyon konkrétan arra, hogy ez a föld, ez egy ország, és az emberek a lakói. Még egy pár dolgot fölírtam, ezeket eldarálom, és utána elhallgatom. A Szent Háromság, nem állítom, hogy meg tudom fejteni, nem, egyáltalán nem állítom, nyilván egy nagyon különös és zavarba ejtő tanítás, és tényleg az egyik szíve tényleg a kereszténységnek. Amit a nemzeti felkelésben, kedves hallgatók, elmondtam, hogy kőpapír ollóval tudom egy kicsit elmagyarázni a Szent Háromságot, mert ez a kőpapír olló viszonyrendszer, ez ugye egy örök létet biztosít, mert mindegyiknek van, akit legyőz, és van, amelyik őt győzi le. Az atya a papír, mint aki eltervezte ezt a történetet. Az olló, amely akár keresztformában is kihajtható, az a fiú. És azért a Szentlélek a kő, mert a Péter, apostol, Péter követ jelent, Jézus adta, Simonnak hívták őt eredetileg, Jézus nevezi el Péternek, és ő egymaga tulajdonképpen az összes apostol eszenciája, egy nagyon túlmozgásos és meglehetősen hebehúrgya, hirtelen cselekvő, és még mielőtt végig gondolná, már mondja, típusú személyiség. Elég, ha annyit elmondok, hogy az Új Szövetségben Péter többet szerepel, mint a többi apostol együttvéve. És ezért feleltethető meg a Szent Szellemnek, a Szentléleknek, mert a pünkösdi pillanat
az egy Péter beszéddel kezdődik. De visszatérve a Szent Háromsághoz, ugye amikor keresztet vetünk, akkor már négy pontot érintünk meg. Atya, Fiú, Szent, ez a bal, Lélek, ez a jobb vál. És hát tudni kell azt is, hogy mitől kereszt a kereszt, attól, hogy van egy metszés pontja. Ez pedig egy ötödik pont. Nem akarom ezt továbbra hozni. Röviden ide idézem egy művemet, amely így szól. Hol van az megírva, hogy te két egymást metsző vonalról egy emberre asszociáljál? Hát a Bibliában. És akkor még csak a bulcsú méltóság fogalmáról annyit, hogy a pride az nem meleg büszkeség, az meleg méltóság, ha tetszik szent balkörmenet, és ideje, nagyon ideje megbékélni, és elfelejteni ezt az egész kirekesztősdit. Köszönöm. Hát, de erre mondja azt rejtően, hogy szavaj, te kis Puskin. Ez a szent balkör, mert ez jó volt. Jó, hát mondjam? Válaszolhatsz erre is egyébként, hogyha amit én, mert én tudom, hogy amit én kérdeztem ezek a dogmákkal kapcsolatos, ez egy picit lehet, hogy ilyen unalmas, meg nem is annyira. Ez... Nem, egyáltalán nem unalmas, hát de kell ehhez is tudni egyfajta a tudománytörténeti hátteret, és csak egyet mondok el, tehát protestantizmus kérdése és annak a dogmákhoz való viszonya, és ez pedig az, hogy bizonyos értelemben ez is egy kulturális sztereotípia, hogy azt mondjuk, hogy egy protestáns egyházak, a protestantizmus ugye ellene van tulajdonképpen a dogmatizmusnak, és akkor erre szoktuk azt fölhozni példának, hogy míg a katolikus egyház ez egy központosított valami, és akkor van ott egy főnök, akit a pápának hívnak, és van egy dogmatikai egysége az egésznek, meg van a tanítóhivatal, és aki annak ellene mond, vagy nem fogadja el a pápát, az egyből kint van. Míg a protestáns egyházak, azok úgynevezett autokefál közösségek, ezek az autokefál, tehát egyfajta önrendelkező közösségnek a halmazai. Na most, de a sztori az mélyebbre megy vissza, és megint csak egy vonalat mondok el, egy vonalatot, jó? Tehát nem az egész, és ez pedig az, hogy tehát miért is lehet az, hogy a protestantizmus az kicsit idegenkedik a dogmáktól. Hát egyrészt azért van, és ezt sem én mondom, tehát nem az ujjamból szoktam, hanem tudománytörténészek, hogy a protestantizmusnak a vezetői, a vezető figurái, illetve úgy mondom, hogy az a fajta 15. században iskolázott papi szerzetesi réteg, ezek mind tulajdonképpen egy úgynevezett késő skolasztikus irányzatot tanultak, és ez pedig a nominalizmus. Ugye a skolasztika az a tulajdonképpen a keresztény jelenségnek egy csúcsterméke, 13. század, ugye Aquinas Szent Tamás idejét arra tesszük, és az lenne a csúcspontja. A 14. 15. században ugye több, mondjuk azt, hogy ága volt ennek a skolasztikának, egyik ága volt a nominalizmus. És a nominalizmus az visszamegy egy Ockham nevezetű filozófusra, a teológusra, ugye, aki azt mondta, hogy az eszméknek, az ideáknak, vagy ahogy ő fejezte ki, a fogalmaknak tulajdonképpen nincs értelmük és nincs jelentésük, mert csak is az egyedi valóságok azok, amelyek valóban léteznek. És ezt azt hívjuk Ockham borotvájának, ami azt mondja, hogy az egyedi valóságok fölött található úgynevezett összefoglaló fogalom, az nem létezik, azt le kell vágni. Ugye? Ockham borotvájából a fogalmakat levágjuk. Na és valami, ennek a megfogalmazását, egyfajta interpretációját hallhatjuk, vagy véljük felfedezni a protestantizmusban, hogy tulajdonképpen az egyedi valóságoknak a fogalmi megfogalmazása az nem létezik. Tehát a dogma önmagában nem létezik. Mert ugye ez lenne a dogmának az egyik kifejezése. Hogy vannak az egyedi valóságok, és abból tulajdonképpen alkotunk
egy fogalmat, egy összefoglaló fogalmat. Most ez a fogalom egy ideát, most ez ide nem létezik a nominalizmus szerint, és ennek a maradványait, vagy egyfajta megfogalmazását láthatjuk abban a hozzáállásban, hogy a protestantizmus idegenkedik a dogmáktól, vagy a dogmatizmustól. De én meg azt mondom, hogy de még ez is az európai gondolkodás történetnek a kincsestárába tartozik, hogy ez a jelenség magába foglalja az ellentétjét is. Másik viszont az, hogy a protestantizmus sem mentes a dogmáktól, senki sem mentes a dogmáktól. Tehát senki sem mentes a fogalmaktól. Igen. Hát igen. Tehát nem én írtam Kirchliche dogmátikot, hanem Karl Barth, a 20. században a legnagyobb protestáns teológus. Mindenki azt jósolja, hogy egy olyan krízis felé közeledik ki a társadalom meg a világunk most, ami hát ilyen nem is látjuk előre igazából, hogy milyen következményei lehetnek. Ugye van ez a gazdasági válság, ami most a nyakunkon van, egy háború nagyon közel, de a klíma az nagyon nagy probléma, szerintem ez egy klímakatasztrófa felé közelegünk, hogy ilyen helyzetekben a filozófiának, a vallásoknak még nagyobb felelőssége van szerintem, és egyre több ember fordul válaszokért a különböző ideológiákhoz emiatt. Azt látom egyébként, hogy mondjuk a magyar közéletben is, meg a politikában, a politikusaink is nagyon sokat hivatkoznak keresztény morálra, erkölcsre, értékekre, viszont az életünkben ennek a megjelenítését nem igazán tapasztalom. Sőt, inkább azt látom, mint hogyha a napi ember szintjén egyre távolodnánk ettől. Milyen felelőssége lenne szerintetek az egyházaknak ebben egyébként, hogy jobban kommunikálják ezeket a problémákat, és ennek a jelentőségére felhívni a figyelmet egyébként, és hogy az emberi szinteken is hogyan tudnánk ezt ehhez így jobban, ilyen, nem ezzel a pánik félelemmel hozzáállni, hanem valahogy a vallás segítségét felhasználni ehhez. Van ilyen szituáció szerintetek egyébként, hogy most nagyobb szükség van a vallásra, vagy az egyházra? Búcsú, te akarod, én utoljára akarok megszólalni, mit jó, tudom mondom. Akkor mondd el. Megint nem teológusként azt mondom, hogy tehát vallások vizsgálójaként azt mondom, hogy nagyon sok vallásban ez a végidő nagyon sokszor összekapcsolódik a tűzzel, forrósággal. Tehát ezért érdekes ez, hogy amikor globális felmelegedésről beszélünk és klímaváltozásról, akkor tulajdonképpen ettől félünk. Tehát attól, hogy nem csak az, hogy elsivatagosodik az ország, meg Európa, meg tulajdonképpen a világ, nem ugye mindenhol ezt látjuk, hanem az, hogy olyan meleg lesz, hogy megsülünk. Tehát ez egy nagyon érdekes jelenség, hogy és gondolkozzunk el azon, hogy vajon volt-e az emberiség történetében olyan, amikor tényleg ilyen közel kerültünk ahhoz, hogy a pokoli forróságot megérezzük. Na ez elgondolkodtat. Most ugye, mint katolikus teológust is elgondolkodtat, mert igazából tényleg az ember arra gondol, hogy ez valamiféleképpen elővételezése a végidőnek. De én ennek ellenére is, hogy azt mondanám, hogy tekintve a kereszténységnek ezt a 2000 éves történetét, itt nem tudjuk, hogy mi fog történni. És nem véletlen az, amikor azt szokták mondani, hogy legalábbis a keresztény egyházzal, a katolikus egyházzal a Szentlélek csodákat tud tenni. Amikor ilyen furcsa, buta, adott esetben megalázó, undorító helyzetben volt a katolikus egyház. Jöttek a semmiből szentek, és képesek voltak megreformálni ezt az egészet. Ugye Szent Ferenc, ugye? Jöttek a semmiből olyan emberek, amelyeknek nem volt előzményük.
Én ezért mondom azt, hogy nem tudjuk, hogy mi fog történni, és úgy mondom, hogy a kereszténységnek van egyfajta bázis, amire alapozva azt mondhatja, hogy valami fog történni, és ami biztos, hogy ez a sztori, ez nem veszik el, amit kereszténységnek nevezünk. Tehát, mint katolikus teológus ezt kell, hogy mondjam, de ettől függetlenül teljesen világos az, hogy ugye krízis az van, de ettől az emberiség még nem lesz egy, sajnos, hogy ezt kell mondjam. Tehát, és ez nagyon elgondolkodtató, hogy hiába vagyunk túl a sokadik krízisen, és ugye Gábor említette a könyvutatás. A könyvutatás megjelentése, ez egy krízis volt. Elveszik a szóbeliség egy része, és elkezdünk könyvekre appellálni, hogy ott van a tudás, és oda nyúlunk. Most ugye valami hasonló történik, hogy globálisan mindenhez hozzáférünk, de mégsem egy az emberiség, és ez nagyon elgondolkodtató. Másik pedig az, hogy még egyértelmű válaszolok a kérdésedre, ami Magyarországra vonatkozik, hogy nagyon sokat elvesztegetett, különös most katolikus teológusként mondom, a katolikus egyház. Tehát az a rendszerváltás környékén, én még erre emlékszem, hogy voltak izgalmas teológusaik. Ilyen volt a Nyíri Tamás például, aki egy időben a Filozófia Intézet vezetője volt, papi ember, 90-es évek elején. Ilyen volt például a Gál Ferenc. Ezek nagyon komoly és izgalmas és jó teológusok voltak, és az ember azt hitt, hogy lesz egy teológiai reneszánsz a rendszerváltoztatás után. És ez nem történt meg. És én ma érzem ennek a hátrányát, hogy nem csináltunk, úgy mondom, egy hardcore teológiát, holott azt kellett volna csinálni. És átengedtük a teret olyanoknak, akiknek lövésük sincs a teológiai alapigazságokról, és lövésük sincs mondjuk erről a nagyon komoly keresztény örökségről. Tehát most finoman újrafogalmaztam azt, amit te most kritikaként az előbb. És akkor még egy valami, és akkor itt le is zárom, hogy még egy előző kérdésedben még arról is beszéltél, hogy ez az egész Mária kultusz, ugye megint visszatérünk Máriához, hogy ez egy ilyen underground dolognak tűnik itt a kereszténységen belül, és ebben igazad is van. Tehát az, hogy a háromszemélyi Isten mellett van egy kvázi Isten anya, egy ilyen furcsa valami, amit mi nagyon tisztelünk, ez furcsa, ez a kívülálló a számára nagyon furcsa. De ez a furcsaság, ez nagyon érdekes, hogy és akkor ezen gondolkozom el, hogy a krízisben ez mit jelent, hogy ez a furcsaság tér vissza, és ad erőt bizonyos embereknek, és ad egyfajta identitás, és ad egyfajta túlélés való készséget. Csak mondjuk egy példát mondok, hogy szemünk előtt változik az, ami évszázadokig tradicionális katolikus keresztény búcsújáró hely volt, Csíksomjó. Teljessége átalakult ma, de az utóbbi években, tehát nem 20 éve, és most nem csak az átpolitizáltságra gondolok. Tehát nem arra gondolok, hogy ez rossz az átpolitizáltsága, mondjuk a Csíksomjó búcsúnak, mert hogy mindenki oda megy, és akkor egy másik békemenet tulajdonképpen. Viszont azért elgondolkodtad, hogy ezeket az embereket egy Mária kegyhely gyűjti össze, és a Csíksomjó szűzőnél gyűjti össze. Én azért még várnék ezzel a hogy hívják, hogy ott pontosan mi lesz, de mindesetre csak annyi mondom, érdekes a jelenség. Jó? Amiről a Bulcsú beszélt, hogy hardcore teológus, hát Pascalt kell nagyon röviden ideidézni, akinek van egy Isten élménye, aztán lesz leírja egy cetlire, és bevarja a szíve fölé a kabátjába, aminek a lényeg az, hogy nem a filozófusok istene, Ábrahám, Izsák és Jákob istene az élő Isten. Igen, a teológia nagyon száraz és unalmas tud lenni. Tüzes beszédi papjaink nem igen vannak, de azért mondhatnék neveket, de nem teszem. Mondok, még egy dolog. Krízis, Krisztus. Ugyanaz a gyök, ami Kronosz és a kreativitás gyöke is. És én két nevet mondtam ki, és ezt a két nevet újra kimondom, Lovasi András, a Stirlitz kérdésére reagálva, aki a tiszta udvar rendes ház, pásort ideidézek, vannak-e arra dílerek, nálunk a tehén ad tejet,
vannak erre a gazdagok, nálunk vannak, de angyalok, vannak erre a nagy hegyek, itt is volt régen rengeteg, a végén meg kell halnotok, nálunk tömbbe vannak a templomok. És az én általam látott jövőben a temetők, azok nem ilyen kő emlékekkel, kő keresztekkel telezsúfolt busongásnak a terepei, hanem élő fákkal benépesített parkok. A tűz általi megsemmisülésre ideidézném a Szentpéter levélből azt a mondatot, ahogy az előző világ fönn volt tartva a víz számára, úgy van fönntartva a mostani a tűz számára, hogy aztán új ég és új föld legyen, és akkor Mireisz László buddhista papnak a nevét mondom megint, aki csodálatos vízöntő korszakról szóló előadás sorozatában a buddhista főiskola elődjén, a Keleti Károly utcában elmagyarázta azt, hogy ez a tűzözön, ez majd 2100 év múlva lesz aktuális, amikor belépünk a Bach korszakba, amikor lepereg a most induló vízöntő korszak. Akit ez mélyebben érdekel, az Baktai Ervinhez tudom invitálni, a Csillagfejtés könyvének a végén ott van ez a mágikus világkép és a 12 világkorszak. A Szentlélekről csak annyit, hogy igen, van neki egy egyesítő ereje, és tényleg van a magyaroknak valami nagyon-nagyon szent küldetésük. Amikor már nem egységes többi a kereszténység, hanem van Bizánc és van Róma, az első leírt magyar szó a Tihanyi alapító levélből az egy évvel később van. Minthogyha a magyar nyelv lenne az, amelyik újra egyé forraszthatja ezeket a szerteszét esett egyház részeket. Nagyon röviden a Szent Olvasót szeretném megemlíteni. Ez ugye a katolikusok kedvelt Mária imádsága, az Üdvözlégy Mária. Amúgy Nagy Boldogasszony kapcsán elmondhatjuk, hogy ennek az egyik titka az, hogy aki téged szent szűz a mennybe fölvett, és egy csodálatosan izgalmas dolog, a Szent Olvasó Domonkos, Szent Domonkos nevéhez fűzzük. Ugye öt titok kapcsolódik egy-egy ilyen területhez, összesen 4x5 titokról beszélünk. Ez az az imádság, amit minden jámbor katolikus tényleg búzgón imádkozik. Vannak, tehát ötös csoportokban vannak az úgynevezett titkok, vannak az örvendetes titkok, ezek Jézus születésével és templomba való bemutatásával zárul. Van a fájdalmas. Jó, akkor ezt most kihagyjuk, akkor ajánlok. És igazából, jó, egyrészt ajánlom a Dogma című filmet, Stirlitz majd néznek, hogy ott van-e még, a YouTube-on fönn van, Dogma teljes film magyarul, ez a Jay és Néma Bob franchise-nak egy leágazása. Annyit elszpoilerezek, hogy egy magyar származású énekesnő jelenik meg a végén istenként Alanis Morissette személyében, és nagyon is valóságosak az apostolok és az angyalok. Amit tehát a Dogma című filmet ajánlom, könyvként pedig Ignászi Kárpovicnak az Égiek és Földiek című kortárs regényét, lengyel kortárs szerző, és akkor egy idézettel fogok elhallgatni ebből a könyvből. Az elbeszélő legtöbbször hősei pártján áll. A mindentudó elbeszélő pedig mindig hősei pártján áll. Nem tehet mást. Tudja, hogy fog végződni az egész. A mindentudás pedig kegyességre ítéli az embert.
nem lehetünk egyszerre mindentudók és kegyetlenek, imígyen szól a szerencse süti. Hajrá, Tilos, sziasztok! Köszi, Bulcsút, légy szíves, ha van valami, amit szívesen ajánlanál, azt a hallgatók nagyon szokták szeretni, könyvet vagy filmet, amit úgy gondolt, hogy szívesen mindenkinek épülésére szolgál. Krízis irodalmat fogok javasolni olvasásra, és mivel krízis irodalmat javaslok olvasásra, nézésre semmit nem javaslok. És ez az irodalom a következő, hogy a Közszolgálati Egyetemen elkezdjük kiadni Molnár Tamás összegyűjtött műveit 45 kötetben. Ennek az első kötete egy újrafordítás lesz. Eredetileg 1994-ben jelent meg az Értelmiség alkonya címmel ez a könyv, és most újrafordítással új címet kapott, és még keményebb a cím, az Értelmiség bukása. Tehát Molnár Tamás az Értelmiség bukása, és ha minden igaz, szeptemberben jön ki ez a könyv. Köszönöm szépen. Nagyon köszönöm, hogy megosztottátok velem velünk a gondolataitokat, és elvállaltátok ezt a beszélgetést. Úgyhogy mindenkinek ajánlom én is, amit ti ajánlottatok, és akkor ennyi volt. Köszönöm, Bulcsú, nagyon élveztem, nagyon jó. Köszönöm, Gábor. Köszönjük.